persze. Második Torgai Csaba, Budapest Pálint. Ne adok, bocsánat. A nyakadba rakhatnám, gratulálok. Harmadik Otto József, Pécsi MFC. Bár mindig így lenne. És végül engedjük meg, hogy két abszolút győztesnek is átadjuk a különdíjat. Várjunk még? Várjunk meg. Profiban és profi kategóriában is. Kezdem a profika, hiszen ők itt vannak közel. Ezen Kammer Károly kap egy bilezőt, ami nagyon nehéz. Elbűnök hazavinni. A Savarutariáni Bamze FB ajándéka. Ketten adjuk át. Köszönöm szépen. Te egyedül fogod elvinni. Köszönöm. Hol menjek vele? Tényleg, nem kell a kocsiról, a kerékpáromat fizetni, akkor elférne ez kis. A női különbözőt Seregi Márta kapja természetesen. Egy kisebb női méretű illető, csak 65 kiló.